Nagyon szeretném megköszönni egy embernek, amiért itt van, az pedig az édesanyám. Ő hozott engem a világra. Lehet, hogy nem kellett volna, tudom. Na jó van, akkor baby. Jó, egy akusztikus szám jön, a fiatalok innen nyugodtan lemehetnek. Kivétel egy embert, a Gyuri. Nincs, vége. Elfolyt.
mindenkinek. Ez volt a Gabó and the Groovers. Jónás Gabó! Köszönöm. Bozsika Ágnes. És Márton Katalin, aki egy bogár. Márton vagyok, nem Márton. Igen. Jó, szeretnék egy dolgot még mielőtt elmegy mindenki. Ez volt az utolsó koncert, ez biztos minden, aki itt a zenekarok tagok közül lehet, hogy már valakitől nem ér nagy meglepetésként.